Hát szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladó egy újabb epizódjában, ahol most rakósbottal fogok horgászni itt a Mosonszolnoki 1-es bányatavon. Annak is itt a szélső részébe, tehát egészen a szélébe, itt balra tőlem már a kíméleti terület kezdődik, ilyen ágas, bogas, zegzugos kis hely. Ez egy kavicsbánya tó, tehát valamikor kavicsot bányáztak itt, gondolom, hogy az autópálya építéshez. Horgáztam már itt egyébként egyszer az ilyen versenyhelyszín bemutató epizódot, de az egy téli időszakban volt, ott féderbottal, hát egy darab keszeggel megúsztam, de akkor is láttam, hogy azért sokkal többre képes ez a kis víz, és hát nemrégiben volt itt a metód elődöntő, a 4. elődöntő, és hát azért fogtak a srácok gyönyörű szép dévéreket, combókat, kisharcsákat, pontyokat, kárászokat, tehát mindenféle halat. És arra gondoltam, hogy rakós bottal próbát teszek itt ezen a kis csendesebb részen, hiszen balra tőlem zajlottak a versenyek, itt pedig ez egy teljesen kis elszigetelt, mondhatom azt, hogy itt ebben a szép kis tóba egy ilyen icike kis oázis, ebbe próbálok meg rakós bottal ma halat fogni, meglátjuk, hogy majd mit sikerül. Meg fogom mutatni majd most is a szereléket, azt, hogy milyen etetési stratégiát választottam, ami egyébként hát nem lesz túl bonyolult, majd meg fogjátok látni. Úgyhogy ez egy ilyen egyszerű kis, rapid, mondhatom azt nyugodtan, hogy egy kis hétköznapi horgászat lesz, hogyha van kedvetek, akkor tartsatok velem. De mielőtt ezt megtennétek, kérlek benneteket, hogy iratkozzatok fel a csatornára, illetve nyomjatok egy lájkot, vagy ha nem tetszik, akkor kommentben nyugodtan írjátok meg azt is. Ha meg tetszik, azt meg különösen szívesen fogadom, hogyha megírjátok. Az a lényeg, hogy minél többen csatlakozzatok ehhez a kis haladóhoz, amelyiknek látjátok, hogy most már vannak podcastjai is, illetve hát azért próbálok meg eleget tenni ezeknek a horgászós videóknak is, hát ennek lesz most egy epizódja. Akkor először is nézzük azt, hogy mivel fogok etetni. Itt előttem a vízmélység, hát ilyen bő 2-es, 2 méter körüli lehet. Itt van egy topset, amit pont az érintőre mértem ki. Azt hiszem, hogy ez az. Szűk 2 méter lehet a vízmélység, hát azért nem kicsi. És amit mondtak nekem ezzel a vízzel kapcsolatban, az az, hogy itt a sóderes placokat kell keresni. Hát itt előttem igazából nem találtam ilyen nagyon iszapos területet. Fenékmérő, egy nagy fenékmérő ólommal kitapogattam, és úgy, hogyha hirtelen leejtek egy ilyen 40 g-os olmot, hogyha iszap van, akkor abba belefúródik, és amikor emelném ki, akkor nyúlna a gumi, érezném azt, hogy ez iszap, de hát nem ez történik. És hát a csalogatóanyagot is úgy állítottam össze, hogy azért legyenek benne nehezebb szemcsék. Etetőanyagot én most abszolút nem is használok, se pelletet, egy nagyon végtelen egyszerű keveréket állítottam most össze, aminek a gerincét van egy ilyen főtt Ready Mix névre hallgató, ez egy King Baits által forgalmazott termék, ebben van főtt kender, ilyen csíra, roppantott kukorica, csemege kukorica, pasztörizálva van és le van vákuummal zárva, ami a lényege ennek az egész történetnek az az, hogy ha ezt kibontjuk, akkor egy ilyen porózus, mindjárt mutatom nektek, egy ilyen porózus szerkezetű, nehéz szemcséket tartalmazó etetőanyag van, amihez én csemege kukoricát tettem, és ezért van benne egy kevés ilyen apró mag, de az is nehéz, tehát ez le fog garantáltan süllyedni a mederfenékre, úgyhogy vízközt nem fog szétoldódni, és hát bízom benne, hogy ez a kis felhő, amit azért ezek a kukorica csírák alkotnak ott lenne az ajzaton, ezek a keszegeknek, mert elsősorban szép nagy dévér szeretnék fogni, megmondom őszintén, de ha jön pont, vagy kárász, vagy amúr, azt se bánom, de a fő célhalaim azért most a keszegek, rájuk vadászok, és hát élőanyagot éppen nem hoztam magammal, egy kis csemege kukoricát hoztam. Ez a csemege kukorica annyiban különbözik attól a csemegétől, amit az etetéshez használok, hogy ez fagyasztóba előző este lefagyasztottam, és utána hagytam felolvadni, és ezáltal sokkal puhábbak a szemek. Nem tudom, megpróbálok idehozni mellé egy, hát ott jobban látszik. Tehát itt van a
két különböző kukorica. Ez a kukorica, ez a sima, amivel etetek, ez pedig amivel csalizok. És megpróbálom nagyjából ugyanazzal az erővel nyomni a két kukorica szemet, hogy lássátok a különbséget. Sokkal puhább ez a szem, ezáltal azt gondolom, hogy majd a keszegek vagy a kárászok is nyugodtan föl tudják majd szippantani, illetve ami még ennek a fagyasztott kukoricának az előny az az, hogy egy kicsit lassabban lebeg. Tehát, hogyha mondjuk víz közt kell horgásznom, mert ne adj Isten beállnak ide ebbe a kis sarokba az amúrok, mert a hét elején azért itt mozogtak, amikor a nyárfaszösz hullott, azért itt szedegették a nyárfaszöszt, akkor akár víz közt is tudok ezzel horgászni. Csali etetés igazából megvolt, szerelékből, ugye mutattam már nektek ezt a szereléket, nagyon finom pecával készülök, ez az úszóm is mindössze 0,4 grammos, egy ilyen slim karbon, egy vékony karbonszáras, nagyon finom kis úszó. Itt az olmozást úgy osztottam el, hogy 1, 2, 3 ólom a főolmozás, és alatta pedig egy pici kisebb söréta jelzőólom. Készítettem még egy finomabb gumizással egy matchkittet, ebbe 1,8-as narancssárga gumi van. Ezen az úszó, ez, ha lehet, akkor még finomabb, ez 0,3-as, ez az F1 Slim, ugye ez ilyen kárászos úszó. És itt is az olmozást úgy alakítottam ki, hogy itt össze vannak húzva. A főolmozás alatt egy picikével lejjebb van húzva egy apró sörét, és utána még 2 további sörétólom van elosztva a szereléken, ezek már egész aprók, ilyen 10-es, 11-es méretűek, tehát ez igazából egy nagyon finom kis keszeges cuccom lesz, és hát van egy nehezebb is, hogyha ne talán letett cuccal kellene horgásznom. Ez egy ilyen klasszikus Mastercard 0,75-ös dinóúszó, alatta pedig egy ilyen láncolmozás szerűen van kialakítva a főolmozás, ami alatt van egy markánsabb jelzőólom, ezzel le tudom tenni hosszan a szerelékemet, hogyha pontyra vágynék. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit sikerül majd ma fognom, úgyhogy gyorsan elkezdem az alapozást. Nyilván csészével fogom bejutatni a gombócokat, nem viszem túlzásba, inkább sokszor kevesebbet fogok alapozni, és meglátom majd, hogy mit sikerül fogni ebbe a kis eldugott rejtekébe ennek a tónak. Akkor
Hát nagyon szépen kisütött a nap, fogtam már keszeget, kárászt, amúrt, pontyot, hát már lassacskán a repertoárt megfogom, viszont etetni kell, ez biztos. És amit tapasztaltam az az, hogy a finomabb szerelékkel jobban van kapásom. Tehát a nagy horoggal, nehéz cuccal, relatíve nehéz cuccal nincsen. És amikor átváltottam egy ilyen nagyon könnyű horogra, egy 0,3-as úszóra, egy finomabb cuccra, azzal már az amúrokat is könnyebb becsapni. Valószínűleg természetesebben libeg alá a csali a vízben, és erre bátrabban reagálnak. Hát úgyhogy így folytatom a horgászatot. És ami még érdekes volt, hogy próbálkoztam a 2 szem kukoricával a nehezebb cuccon, a nagyobb hal reményében nem. Jobban működik ez az 1 szem. Egy szem kukorica így, ráadásul még ez is így kinyomva, hogy szinte csak a héja van fölbökve. Most már ide tűz a nap, úgyhogy az amúrok várhatóan jobban fel fognak élénkülni, de hát meglátjuk majd. És ami még fontos, elindítom a másik kamerákat, azon talán jobban látszik. Ami még fontos, hogy ilyen szép lassan kell beengedni a szereléket. Tehát nem működött az, hogy így kicsaptam, nem működött az, hogy csak úgy egyszerűen hagytam besüllyedni, szépen így le kellett kísérni. Kicsit több idő, amíg a szerelék beáll, de így van tökéletes pozícióban. Az előkéből egyébként egy ilyen 5 cm-ről van körülbelül lefektetve. Nem több. Oda is csípett neki valami. És néha jó, amikor így belelibbentek a csaliba. Egy picit ilyenkor így fölpattan a hajzatról a kukoricaszem. És ha van ott hal, akkor azért néha oda szokott rá vágni szinte. Látja, hogy valami mozdult és rögtön rá szippant. Különösen amúgy az amúrok szeretik ezt a fajta horgászatot, de az a kárászok is csipázzák. Nem meglepő, hogy egyébként van áramlás. Most egy kicsit erre fújdogál a szél, és látszik, hogy a víznek a felső szintjén ezeket az apró kis pihéket megjelent most már a nyárfaszösz. Ezeket így szépen erre tolja. És a nagyon könnyű úszón látszik, hogy maga az úszó is hajlamos vele elvándorolni, úgyhogy kontroll alatt kell tartani, ezért rövidítettem is a zászlómon, egészen rövid zászlóval horgászom. És egy korábbi pecából feketére lett festve az antenna, ami nem igazán szerencsés, jobb lenne, ha most narancssárga lenne, csak nem bírom levakarni róla. De majd megnézem a fiókomat, hát ha találok benne valami sárga festéket, és lehet, hogy átfestem. Az az izgalmas, hogy soha nem lehet tudni, hogy mit fogott az ember, mert az amúr is olyan bután kijött, tehát nem nagyon ellenkezett. Hát ez is úgy látom, hogy az lesz. Az bizony, igen. Egy mirmur. És hihetetlen, hogy ez a picike, finom kis horog be tud ülni a szájába. És ugye az amúrnál mindig kritikus szokott lenni a fárasztás utolsó pillanata, amikor szákolni kell őkelmét, és hát olyankor jó ez a erős, merev etosz nyíl, mert ezt ha alábököm, akkor rögtön kis startol belőle, ha nem vagyok elég gyors. Viszont majd megmutatom nektek azt, hogy még ezt a méretet ezzel a nyíllel igazából meg lehet szinte
emelni. Persze, ha alá tudom bökni. Ez most nagyon kis virgoncjószág. Talán majd most már. És hát igen, amikor nem sikerül elsőre megszűrni, akkor utána ma is erről beszélek, hogy így ki tudom rántani a vízből. Ez elég erős ez a nyél, nem minden nyél képes erre, de eddig a méretig ezzel a nyéllel így jó vagyok, és ha így ki emelem a vízből úgymond, a szája sarkába akad neki a horog mindig. Ha így ki tudom úgymond rántani a vízből, akkor ugye a farkával nem tud vizet kapni, és nem bír eliszkolni. Hát ez szép volt. Hát nem tudtam megmutatni, mert pont a kezemből ugrott meg, de szerintem a lényeget azért lehetett látni. Ami nem az volt, hogy visszaugsik a hal. Na nyilván most ilyenkor, ha van előttünk, akkor etetni kell, mert az amúr az hihetetlen mennyiséget föl tud porszívózni. De ezt a felhős kaját, ezt meg különösképpen kedveli, úgy látom. Nyilván egy ilyen amúrfogás után azért etetni kell, mert ezek sokat zabálnak. Nekem meg azért fogytán van ám a manna, majd lehet, hogy nyitnom kell még egy zacskóval. Na és akkor nézzünk egy újabb kukoricaszemet, amit is szétlapítok, és azt a lebegő héjat bököm föl.
Na nézzük, hogy mennyire bátran összeálltak. A lényeg az, hogy a szereléket az soha nem kontroll nélkül, hanem mindig ilyen szépen kontrolláltan kell beengedni. És nyugodtan lehet játszani a csalival, úgymond, meg billenteni neki, megemelni egy kicsit, hogy aláhújjon. Amúgy nagyon szereti ezt a fajta csalizást. Sokszor föl lehet egészen csalni a víz legfelsőbb rétegeibe is. Most nem látom őket itt mozogni, pedig itt a nyálfaszözt szokták szedegetni. Basszus, ez is egy nagyon múr. Megpróbálom megmutatni most azt a szákolást, bár ez egy kicsit nagy hozzá. Ez már azért darabos jószág. Az anyját. Gyönyörűen beékelődik neki a horog a szájába. Ezzel is kérte a horgot, majd cserélnem kell. Na, megpróbálom ezt a halat megmutatni nektek. Hát így bírom, biztonsággal így bírom nektek mutatni a jószágot. Na hát ennyi volt a mai horgászat. Érdekes módon a végére teljesen bekukult a hely, hiába próbálkoztam fenékre letett nehezebb csalival, hiába próbálkoztam ugyanazzal a finom cuccal, amivel fogtam ezeket a szép kis amúrokat. Valami miatt kiürült, lehet, hogy most már nagyon ide tűz a nap, és elemelkedtek a hajzattól, de hát már nem nagyon maradt semmi cuccom, meg hát ennyi időm volt a mai horgászatra. Hát én remélem, hogy egy pár kis hasznos trükköt azért sikerült ellesni ebből a horgászatból, amiben azt mondtam nektek, hogy keszeget szeretnék fogni, de aztán végül hát csak amúrozás lett belőle. Na nem, mint hogyha ezt én nagyon bánnám, mert én marha jól elszórakoztam, főleg ezzel a rendkívül finom cuccal, hiszen 13-as, 14-es előkével horgáztam, 16-os horoggal, egy 0,3-as úszóval. Ezzel jó kis gyakorlás volt majd a versenyekre történő
felkészülésbe ez egy jó kis peca volt a mai napra nekem ezzel a nagyon finom cuccal. Hát köszönöm, hogy velem tartottatok a mai napon, és hát menjetek horgászni, élvezzétek most már a tavaszt, és ne felejtsetek el persze feliratkozni a csatornámra, és hát találkozunk a következő haladóba. Sziasztok!